olajszivattyú csere. Megnézzük, mi a baja. Már szét volt szedve reggel is. Most délután van. Leszettük a kipufugot, minden. Ez egy házi gyártású gép. Csoda, hogy megy. Hello. Mi? Csak videó. Én senkivel. De mit csinálsz? Videózom? De nem YouTube-ra. Mi? Nem YouTube-ra, csak a galériába. Ford Diesel. Jó. Ez amúgy korán, csak amikor elindítva. Hallod, papa? Amikor mi az? Amikor meg lett javítva, akkor mehetek vele? Jó. Tudom, föl kell pumpani. Hallod? Ez mi, papa? Ez olyan jó. Valamilyen tuning, valami. Mi volt ez? Valaminek a szoftver. Ja igen, tudom ilyen, ha rácsavarjuk a izét, aztán szokott lenni olyan tanksapka, hogy így, tudjátok így. Ja, ilyen cső vezet bele. Amúgy óra nem működik. Azt a 180 kilométeres. Kilométer per órás. És miért nem megy? Nincsen bekötve. Be kéne kötni. Vagy a biztosíték, vagy mi? Ja, rossz. Szegény. Dudaz nincsen. Te! Ne izéd, manéda! Jön az olaj. Ja, már nincs leengedve. Jött az olaj. Ja, amúgy nincs elengedve. De mi az Isten? Ó, bazd meg, csupa olaj lesz itt minden. Hát olyan nem gondoltam, te se, én se. Jó, most mi a azt csinálni? Ej. Szépen kijött. Sor 4. Tök jó megy. Diesel. Ahogy látom, itt kéne lennie valaminek, nincsen bekötve. Vagyis hát ennek lehet, hogy nincs kell. Nem, papa. Ide vagy valami nincsen bekötve, vagy mi van? Ja. Olyan se biztos. Vagy mi? Nem, vagy akkor is megy. Mi? Mi van más? Nem is tudom, mit csinál. Azt. Szárnyéves ez a traktor. Ó, régi. Ennyire korom fekete amúgy. Itt is lehet látni. Jaj, na.
Na. Csak a mi az a bal első rossz. Mert a jobb oldalsó, mi az a jobb az, nincsen annyira ereszve, mint ez. Ez azért jó le van ereszve. Ez meg jó le van. De az nincs is leeresztve. Ja, ez van. Ez meg is van görbülve. Így áll le. Jaj, gyalogat a kormány, hogy állandák áll. Jaj, tényleg. Jaj, cicukál. Nem. Na ne hagyd itt ezt. De nem az, hogy el van kanyarodva, hanem, hogy így jár. Ja, így eldől. Befelé dőlnem, hogy néznek álmák ilyen driftes. Tudod, jó. Mi? Mi történt? Hát ez a cső, beszívódott. Ja. Az mennyi bajom. Beszívódott. Beszívódott. Szép beszívódottam is. Azért azt, hogy szétszedjük. Miért kell szétszedni neked? Felújítani? Rossz a fék. Rossz a fék? Nem fog. Jaj. Ez a láncom, hogy mit vétett? Ha tolat? Ez csak fő kéne rakni. Jó nehéz. Várj ezt. Oda dobd alul. De... Úgy. Tényleg. Még itt. Jaj, hát ezt a telefon. Úgy, kész. Ide ápérülsz rá. Telefonot. Nem. Most föl van rakva. Vakarózik a kezem. Kéne vakarnom. Hát, ja. Jaj, elbotlok, geci. Itt is ki vannak esve cuccok. Megint vakar.